Biztosan hallottátok már a híreket? A VPS-sel a prezentációk elkészítése őrülten egyszerű. Készen álltok, hogy 1 perc alatt összedobjunk egyet? Akkor gyerünk! Kezdj egy új prezentációt a VPS-ben. Válassz egy sablont, ami passzol a hangulatodhoz, először a címlap. Adj hozzá diákat a plusz gombbal, elrendezés a címhez, elrendezés felsoroláshoz, elrendezés képhez. Kattints a beszúrásra, hogy képeket tegyél be, diagramokat, ikonokat, a sarkoknál átméretezheted őket. Használd a tervezés téma menüpontot, egységesítsd a betűtípusokat, egységesítsd a színeket. Menj az átmenetekhez, válassz egy átmenetet, állítsd be az időtartamot, alkalmazd mindegyikre az egységesség kedvéért. Nyomd meg a diavetítés gombot az előnézethez, exportálás, PDF exportálás, videó. Gyors összefoglaló. Sablon, elrendezés, beszúrás, téma, átmenetek, exportálás. Kész is. A prezentáció elkészült és készen áll, hogy lenyűgözzön.